Miért pont júniusban indítom ezt a Happy Belly programot? Hát szerintem azért, mert hogy jön a nyár, amikor a legnagyobb hangsúly helyeződik a hasunkra. Jó, amikor ki kell mennünk a strandra, amikor fel kell húznunk egy fürdőruhát, amikor szembesülünk azzal, hogy mit hordunk a mellkasunk alatt. Ez szerintem egy nagyon fontos terület, és nagyon fontos ez az időszaka az évnek, mert amint fókusz kerül erre a területre, minden egyes terület akkor kap energiát, amikor figyelünk rá. És ilyenkor, amikor nyáron fürdőruhára kell vetköznünk, akkor még nagyobb figyelmet kap ez a terület, és esetleg maga azok az energiák, amik nyáron jönnek, azok a pozitív, jangos, örömteli energiák még jobban tudnak segíteni bennünket és támogatni. Ugye én a hagyományos kínai orvoslás 5 elemtana rendszerében dolgozom, ami most így nyáron a tűzelemnek az időszaka, a szív és a vékony bélnek a párosa. Én szeretem támogatni a vékony belet, és a vékony belet hogyan lehet legjobban megtámogatni, azon kívül, hogy olyan táplálékot viszel be neki, ami ugye a vékony bélben történik az ételeknek a felszívódása, a tápanyagoknak a felszívódása. Mi szeretnénk, hogyha megfelelő felszívódás lenne, mert úgy fogunk hozzájutni a vitaminokhoz és különböző nyomelemekhez, amiket a táplálékunkból a testünk kiszív. Hogyha ezen a területen túl gyorsan megy át, akkor sajnos nem lesz megfelelő felszívódás, tehát pont megfelelő idő alatt kell végigmennie, és megfelelő felszívódással kell rendelkezni a beleknek. De nem szeretnék ebbe a témába nagyon mélyen belemenni, mert hogy ez a Happy Belly program, ez pont ebben fog segíteni, hogy hogyan fogod tudni megtámogatni a rekeszizom légzés általi mozgásával azt, hogy megfelelő időt töltsön, megfelelő felszívódásod legyen, és hogyan tudod megtámogatni az egész testedet egy olyan stabil hasfal építésében, ami nem fog omladozni. Amivel azt tudod elérni, hogy a stressz reakciókat kikapcsolod a testedből, mert ugye az a probléma, hogy túl hosszú időt vagyunk stresszben. Még annak idején, amikor a tigris állt velünk szemben, akkor kb. 5 perc alatt eldőlt az, hogy életben maradok, elmenekültem, vagy mi lesz. Sajnos ma ezek a stressz helyzetek sokkal hosszabban fennállnak, és emiatt sokkal tovább benne marad a test a befeszüléseiben. És olyan szinten, amikor ez folyamatosan fennáll, akkor egy idő után már nem is oldódik ki, és így különböző izmok kikapcsolnak. Ebben a 21 napos programban abban segítek szépen, módszeresen, lassan, nem erőkifejtésekkel, nem önmagunk legyilkolásával, hanem olyan apró pici kis nüansznyi módszerekkel, amikkel fel tudod úgy oldani a testedben lévő feszültséget, aminek a hatására visszaáll a normális rendszer, aminek a hatására be fog tudni kapcsolni a méhasizmod, és aminek a hatására minden egyes légzéssel összekapcsolva lesz egy jó kis masszázs a beleknek, aminek hatására ugye jobban fog tudni áramolni, könnyebben fog tudni távozni, nem fog annyi időt ott tölteni, nem fognak gyulladásos helyzetek kialakulni. Úgyhogy ebben a 21 napos programban plusz 7 vagy 14 nap, azt rád bízom, hogy hogyan használod ki, ilyen kis trükköket fogok mesélni. Ne aggódj, nem fog naponta hosszú órákat igénybe venni, körülbelül 10 percesek lesznek azok a blokkok, amikkel foglalkozni fogunk egy adott napon, aztán utána, hogyha szeretnéd, legalábbis én örülnék neki, hogyha azokat utána többször elővennéd és újra használnád, és olyan eszközöket fogok mutatni neked, amit életed végéig tudsz használni, és tényleg az emésztésednek a támogatásáért, azért, hogy jól érezd magad, mert ugye minden a belekből indul, az, hogy éppen ragyog-e az arcunk, az, hogy jól érezzük-e magunkat, az, hogy depisek vagyunk-e, azt, hogy szorongunk-e, azok mind-mind a beleinkben dőlnek el, és nem csak attól függ, hogy mit táplálkozol, nem csak attól függ, hogy táplálkozol, hanem hogy van fölépítve a tested rendszere, attól is nagyban függ. Úgyhogy szeretettel várlak, június 1-én kezdünk, bármikor később is csatlakozhatsz. Az a lényeg, hogy ez egy 35 napig elérhető program lesz, abban a tempóban haladsz, ahogy te szeretnéd, én örülnék neki, a nap mint nap tudnál vele foglalkozni, de nem szeretném, hogyha maga ez a program újabb stressz helyzetet kreálna az életedben. Köszi!